Na, mit találtam megint? Szegfügombákat. Ó, lesz számitten. Már egy pár darabot már szedtem. Azt nézitek mekkora. Szép, mi? Lesz számitten. Esti pörköltnek való meg lesz. Hű. A mindenit. Van belőle bőven. Ott is ott van, ott is ott van, ott is van. Valám szépen. Itt is itt vannak-e. Na jó van. Álljunk neki akkor szeretni. Soha nem végzünk. Itt is itt kurválkodik egy. Na. Jó van, akkor szeregessünk.